Most az MSZP képviselőjének, Vajda Zoltánnak adom meg a szót. Tisztelt ház! A kúria megállapítja, hogy Szatmári László fideszes önkormányzati képviselőjelölt azzal, hogy 24. április 22-én egy óvodai nyíltapon kampánytevékenységet folytatott, megsértette a választási eljárásról szóló törvényt. Ezekkel a szavakkal adott igazat beadványunknak a kúria május 9-én. Határozatában egyértelműen megállapította, hogy tilos politikai tevékenységet végez az iskolákban, és a törvényeket bármennyire is elszoktak ettől a fideszes jelölteknek is be kell tartaniuk. Ez azonban nem csak választási kérdés, az csak kisebb része. Ez gyermekvédelmi kérdés is, ami a konkrét ügyben sokkal fontosabb. Arról van ugyanis szó, hogy amikor a gyermekeket ilyenféle politikai kampány részeként egy politikus a köznevelési intézményebe kihasználja, akkor az így visszaélők megfosztják a gyermekeket emberi méltóságuktól. Attól, hogy ők emberek lehessenek, egyszerű, közönséges tárgyként használják fel őket, amely elképesztő módon káros a gyermekek személyiségfejlődésre, különösen, ha ez fiatal, befolyásolható korban történik. Éppen ezért felháborító az, amikor a fideszes képviselők az óvodákba, iskolákba járnak el kampányolni. Éppen ezért visszataszító az is, hogy önök 18-ban megváltoztatták a választási eljárás szabályait kifejezetten annak érdekében, hogy a szülők engedélye és tudta nélkül a gyermekeiket felhasználva óvodai meg iskolai környezetben kampányolhassanak. Történt ez azért, mert 18-ban rájöttek, hogy ezt a fideszes hobbit elég gyakran szokta bírsággal jutalmazni a Nemzeti Választási Bizottságuk és a kúria. Szatmári László fideszes önkormányzati képviselő tevékenysége azonban már a jogszabályok olyan szemtelen mértékű megszegése volt, hogy még minden törvényi ügyeskedésük ellenére is kimondta a kúria, hogy a gyermekek nem lehetnek az önök játékszerei, nem lehetnek eszközök, bármennyire is szeretnék ezt. Április 29-én itt a házban azt kérdeztem azonnali kérdésben a miniszterelnöktől, hogy elhatárolódnak-e a gyerekeket kampányeszközként felhasználó pártársuktól. Most, hogy bíróságítélet született Szatmári László ellen, a kérdés ismét aktuális, ugyanis amennyiben önök tényleg komolyan gondolnák a gyermekvédelmet, amennyiben tényleg fontos önöknek, hogy a gyermekek egészséges környezetben nőhessenek fel, akkor elhatárolnak a gyermekek tárgyasításától, és nem engedik meg saját pártársaiknak sem, hogy kihasználják a gyerekeket. Különösen igaz ez azért, mert a gyermekvédelem ismét kiemelt figyelmet élvez, amely természetesen támogatható. Azonban milyen az a gyermekvédelem, amely csak akkor biztosít védelmet a gyermekeknek, ha az őket kihasználó személy nem fideszes képviselő? Milyen gyermekvédelem az, ami megengedi, hogy a kormánypárti politikusok kényük, kedvük szerint használhassák ki a gyermekeket? Persze a hozzáállásuk nem meglepő, elég csak a választókerületen, mert a 16. kerületben önökhöz kötődő polgármester jelöltet megnézni. A 4 jelöltből ugyanis rögtön 3 önökhöz valamilyen fokon kötődő. Nézzük őket sorba. Kovács Péter be is vallja magáról, és mindent elmond róla, hogy véleménye szerint a politikai pedofília egy teljesen természetes dolog a kerületben, támogatja is ebben pártársait, sőt maga is sok időt szentel ennek. A Telex megfogalmazásában idézem, a politikai pedofília iskola példáját követte el Kovács Péter, a 16. kerület fideszes polgármestere, írják, amikor a Baba-mama napok tombola húzását levezényelte. Egy másik polgármester jelölt helyben a Fidesznél még szélső jobboldalibb Mi Hazánknak a jelöltje. A harmadik pedig Ferenczi Zoltán, álcivil fideszes propagandista, aki 2018-ban még nagy mellénnyel kampányolt a helyi hírekben a Fideszért és annak jelölkeiért, és akinek újságját véletlenül pont a Mediaverse nyomta. Hozzáállásáról, életbeli felfogásáról idézem 2018-ban rólam írt gondolatait, idézem tőle. Persze emocionálisan megérthető a kikitörő dű. Szatmárinak, Szatmári Kristófnak 4 fia van, Vajdának 3 lánya. Ha már az ágyban nem tudott bizonyítani, megpróbálta behozni a hátrányt a közéletben, hát ha ott majd tökösebbnek látszik. Nos, egyelőre ez sem jött be, ezt írta rólam. Ez a fajta lekezelő, szexista, nőket lekicsinylő stílus sem teljesen idegen önöktől. Itt a tisztelt házban is én már számtalanul hallottam, amikor elhangzott önöktől nőellenes beszéd, szöveg vagy megjegyzét.
megjegyzés. És ez mutatja valójában a 16. kerületi választás tékét is. A valójában három fideszes vagy álcivil jelölt mellett Csizmazia Ferencet lehet a kerület élére választani, akinek személyében a kerületnek végre egy jó képességű, gondoskodó, hozzáértő polgármester lehet, nem a pártközpontból várja majd a kínos kérdés. Képviselő úr, a kampánybeszédre szánt idő elfogyott, úgyhogy elnézést kérek, kénytelen vagyok megadni a szót, bár ez nem egy kampánygyűlés, de muszáj válaszolni valakinek, gondolom. Répási Róbert államtitkár úr vállalkozik erre a feladatra, parancsoljon. Köszönöm a szót, tisztelt ház, tisztelt képviselő úr. Eddig általában országos jelentőségű ügyekben szóltak napirendelőt. Megértem, hogy ön számára ez egy nagyon fontos helyi ügy, de hagyj térek vissza arra a mondatára, amikor a kúria ítéletét üdvözölte. Tisztelt képviselő úr, nagyon jó lenne, hogyha a baloldal tiszteletbe tartaná a bíróságok ítéleteit. Igen. Nagyon jó lenne, hogyha nem fenyegetőznének egy olyan bírósági ítélet után, ami nem kedvez önöknek, vagy nem tetszik önöknek. Az önök szövetségese, Gyurcsány Ferenc rendszeresen megfenyegeti a bíróságokat, amikor neki nem tetsző ítéletek születnek. Egyébként a DK-ban, az önök szövetségesében, bár én az MSZP és a DK között ennél szorosabb kapcsolatot is vélek felfedezni, tehát Varjú László, aki MSZP és képviselő volt korábban, Varjú Lászlót elítélték választási csalás miatt. És ebben a részében jogerős az ítélet. Tehát nagyon kérem, hogyha már legalább választási csalásokat emlegetnek, akkor szólítsák fel a szövetségesüknek, az országgyűlési képviselőjét, hogy távozzon a közéletből. Mi értelme van annak, hogy ön például nőgyűlöletről beszél, amikor ma az ellenzék egyik politikusa egy közismert nőgyűlölő? Most ezek után tisztelt ház idehoz olyan ügyeket, ha gondolja, elmondom önnek, hogy kire gondoltam. Tisztelt ház, a bíróságok ítéleteit mindannyian tiszteletben tartjuk, sohasem a kormánypártok vonták kétségbe a bíróságok ítéleteit. A kormánypártok mindig betartják a bíróságok ítéleteit, és tiszteletben tartják a bíróságok ítéleteit. Ezzel szemben az ellenzék számos politikussal fittyet hány a bíróság ítéletére, ráadásul még meg is fenyegeti a bíróságokat. Ezt kellene befejezni mindenféle kampánytól függetlenül. Köszönöm szépen a szót.